Elindult a strandszezon, nyakunkon a nyári kánikulák időszaka. Sokan indulnak el ilyenkor, munka után, hétvégente vagy szabadság ideje alatt vízparti pihenésre csobbanni egyet. Ezzel tisztában vannak a bűnözők is, akik többféle módszerrel vadásznak, kifejezetten a hűsölők vagy nyaralók értéktárgyaira. Fontos, hogy az ablakokat, ajtókat, kaput, amit csak lehet, zárjanak be, és a biztonsági eszközöket is aktiválják. Gondolok itt a különböző mozgásérzékelőkre és riasztókra. Posztolás a nyaralásról egy lényeges kérdés, ez is egy információval szolgálhat az esetleges bűnelkövetők irányába, hiszen az interneten nyilvánosságra hozott nyaralási kép információt ad arra is, hogy az illető nem tartózkodik az otthonába, és ezt kihasználhatják az elkövetők. Érdemes ezért a nyaraláskor készített képeket és videókat csak a hazaérkezést követően megosztani a közösségi médiában. A rendőrség egyébként Tolna vármegyében a frekventált vízparti területeken tavaly óta nyáron kerékpáros járőrszolgálatot lát el, de jelen vannak a fesztiválokon is. Ettől függetlenül az ilyen rendezvényeken sem árt óvatosnak lenni. Fontos például, hogy az italunkat soha ne tegyük le sehova, mert drogot csempészhetnek bele, de az autóban velünk utazókra is kiemelten fontos ilyenkor figyelni. Hogyha valaki autóval közlekedik, és csak rövid időre is az autóból kiszáll és bemegy akár vásárolni, tankolni, az autóban a tűzőnapon ne hagyjanak se gyermeket, se felnőtt személyt, de még csak kis állatokat se, hiszen ilyenkor ezek a járművek pillanatok alatt tudnak olyan hőmérsékletre hevülni, hogy ennek tragédia is lehet. A következménye, mint ahogy ezt az elmúlt években a médiában láthattuk is. Tolna vármegyében egyébként még a nyári időszakban is viszonylag kevés bűncselekményt követnek el az ország más területeihez képest.